Közel 2 milliárd forint értékben nyerte pályázatokat Balatonfüred az Emberi Erőforrás Fejlesztési Operatív Program, röviden az EFOP keretében. Dr. Konrád Károly, a térség országgyűlési képviselője az erről tartott sajtótájékoztatón kiemelte, a startvonalnál állunk, minden adott, hogy a megkezdett fejlődés tovább folytatódjon. Emberi Erőforrás Fejlesztési Operatív Program az uniós és nemzeti forrásokból egészségügyi, szociális, családis, ifjúságügyi, kulturális, oktatási célokat támogat, és ennek a ilyen célokra hirdettek meg pályázatot, Füred és térsége, de az egész választókerület jól élt ezekkel a pályázati lehetőségekkel, és arról szeretném önöket tájékoztatni, hogy a Veszprém megyei 2. számú választókerületből beérkezett pályázatok közel 6 milliárd forintos összegben nyertek támogatást. Azt mondhatjuk, hogy most a döntések meghozatala után a startvonalon állunk, tehát nem a célba vagyunk, hanem a startvonalon, az indulásnál, és bízunk abban, hogy amikor a célba érünk, akkor ezek a beruházások, ezek az EFOP-os pályázatok is az itt élők és az ide látogatók egészségét, tudományos, oktatási, szociális, családügyi gondjainak megoldását fogják segíteni. Balatonfüred polgármestere dr. Bóka István 2 nyertes EFOP pályázatról tájékoztatta a sajtót. Az egyik az EFOP 1-5-2-es, a humán szolgáltatások fejlesztése kistérségi szemléletben. 500 millió forintos támogatást nyertünk a humán szolgáltatások majdnem minden területére, és 9 önkormányzat fogott össze több mint 20 ezer lakost érintve, hogy ezeket a humán szolgáltatásokat magasabb szintre helyezzük a térségben, a régióban. Balatonfőkajártól kezdve Szent Király Szabadján át Balatonfüredig. Egy másik elnyert program, amiről be kell számolnom, ez a könyvtár fejlesztés, 40 millió forintos támogatási összeg. A könyvtár kapcsán jóval nagyobb álmokat szövögetünk, hiszen több forrásból egy kicsi bővítést és egy teljes körű megújítást szeretnénk megvalósítani. Sok ezer beiratkozott látogatója van a könyvtárnak, sok ezres látogató létszámmal. A város egyik legnépszerűbb intézménye, és nagyon-nagyon ráfér egy külső-belső felújítás. Erre szánjuk az elnyert TOP CLLD-s projekt vezérhajó elemét. Erre szánunk önkormányzati támogatást. Ezt a 40 millió forintnak a felét épületbővítésbe, illetőleg informatikai fejlesztésekre fogjuk költeni. Közel 1,2 milliárdos értékű az a fejlesztés, amit a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem fektet be Balatonfüreden az EFOP keretén belül. Egy 2500 négyzetméteres épületet terveznek a városba, a Rendszertudományi Innovatív Központ épülete mellé a Fürdő utcába, ahol informatikai képzés folyik majd, hogy Füred az informatika városa is legyen, mondta Barta Eke Gyula, a Műszaki Egyetem kancellárja. Fogunk ide a szomszédba építeni egy tudományos központot, egy innovációs központot, ahol az reményeink szerint az egyetem összes karának tudósai meg fogják találni maguk helyét. Első lépésként azonban, hogy a villamosmérnöki kar informatikáról beszéltünk, valószínűleg az informatikai képzések fognak megjelenni, és az országban reményeink szerint harmadikként, most ugye nem szabad pletykálkodni, de ha a korai olimpián túl leszünk, ahol a világ az 5G hálózatot megismeri, akkor Magyarországon is elkezdődik az 5G hálózat fejlesztése, tesztelés, és abban az egyetemünknek lesz helye és szerepe, és nagyon szeretnénk, hogy ez a modern technológia az országban harmadikként vagy másodikként Balatonfüreden is megjelenjen, és itt folytaljanak kutatások, amelyek döntően meg fogják határozni szerintünk az informatikát a közeljövőben, a közeli években. Tehát Balatonfüred egy picit az informatika fővárosával is tud ezzel válni. Az EFOP pályázat keretén belül a város általános iskolái is sikeresen pályáztak. Szabó Lajos, a Balatonfüredi Tankerületi Központ igazgatója elmondta, 60 millió forintból újul meg a Radnóti iskola a tanévnyitóra. Felújítják az elektromos hálózatot, burkolatcsere lesz a folyosókon, felújítják a nyelvi labort és új székeket, asztalokat kapnak a diákok. Emellett 73 millió forintot sikerült elnyerni az Ötvös, a Radnóti és a Fekete István iskolában a digitalizáció fejlesztésére, ami a tanárok ilyen irányú továbbképzését és eszközfejlesztést jelent. Laptopokat, tableteket kapnak az iskolák, és lesz egy 3D-s nyomtató is.
Kosicki Anett, a Balatonfüred Kulturális Nonprofit Kft. Igazgatójai sikeres pályázatról számolt be. 28 millió forintot fordíthatnak művészeti nevelésre, tehetséggondozásra az iskolákkal együttműködve. Az EFOP-on belül az állami szívkórház 90 millió forintot nyert el informatikai fejlesztésre, amely egy új rendszerű betegazonosításhoz nyújt szerver és szoftver hátteret. A kórház 9 millió forintot kap higiéniai célokra, azaz új korszerű fertőtlenítés bevezetésére, mondta a sajtótájékoztatón dr. professzor Veres Gábor főigazgató főorvos.